Jön a király. Hirtelen felharsan, hozsánna te néked, ki most Jeruzsálem kapuit átléped. Ifjak és gyermekek üstkiáltásra száll, mint ruhát terít lesz, pálmát lengetve vár. Íme jön a király. De hozsánna te néked a Dávid fiának, akit az emberek lelkesülten várnak. A nagy Jeruzsálem hódoló népe vár, boldog az a lélek, aki most rád talál, te mennyei király. Jöjjünk mind őszintén, szívünket kitárva, fogadjuk be őt, s zengjen a hozsánna. Boldog, aki készen a megváltójára vár, mikor dicsőségben arkangyal trombitál, mert eljön a király. Virágvasárnapján virág volt terítve Jézus Krisztus útján. Kisgyermekek hozták a sok szép virágot, díszes pálmaágat, fehér liliomat. Drága Úr Jézus, én hozom a szívemet, kitárom előtted, neked adom, vegyed. A Dávid fiának. Hangzik a hozsánna a Dávid fiának, kicsinyen kiáltnak, a jövő királynak. Szórják a virágot, lengetik a pálmát, és szerényen üdvözlik a Dávid fiát. Mostan is kiáltunk Jézusnak hozsánnát, üdvözöljük őt, mint béke királyát. Hozzuk hódolatos szívünk alázatát, és várjuk előni, mint béke királyát. Olajágak volnak Jézus elébe, pálmát lenget, úgy követi a népe. Szamárháton jön a dicső király, százszorok, és kiáltja, hozsánna te néked. Ő az, aki jön az Úrnak nevében, akiről az írás beszéleképpen. Örülj, Sion, imhüljő a királyod, üdvöt hoz, ha néki kaput kitárod. Én is, Uram, levonulok előtted, alkaimról visszhangzik a dicséret. Kitárom most nagy örömmel a szívem, királyom vagy, te kormányozd az életem. Énekel, dicsérj!